Köszönöm az érdeklődést. A nevem Federico Ágreda Álvarez. Van, aki ennek a maszknak a viselőjeként ismer, mint Zardonig, és egy drum and bass metal producer vagyok. Az egyik legfrissebb beruházásom, és ami azonnal a kedvencem lett, mikor tavaly felfedeztem, mert annyira nagyon gonosz hangja van. Ez nagyon masszív. Bőséges mély tartomány. És nagyon találóan malevolentnek, tehát rossz indulatúnak hívják. Ez egy brutális szintetizátor, nincs rá jobb kifejezés. Itt tudjuk változtatni az oszcillátor hullámformáit, amiket tetszőlegesen kombinálhatsz ennek a gombnak a megnyomásával. Most mondjuk 3 hullámforma van mindkét oszcillátoron beállítva. Most pedig kapcsoljuk be mindet és nézzük meg, hogy szól. Így kicsit színesebb. A szellenkíszűrök egyáltalán nincsenek behangolva, és anyaszomorítóan nyersen szólnak. És itt lentebb lehet kinyitni. Annyira, de annyira karakteres. Nagyon nehéz új szintit találni, ami ennyire egyedi hangzású, ennyire bőséges piaci kínálat mellett is. És akkor a PVM egyszer csak előjön ezzel. Az embere mögött az egész mögött Paul Whittington. Rengeteg érdemet tud magáénak, egy igazi szaktekintély az iparban. Évtizedek munkája a Focusrite Novation cégekben. Az ő nevéhez fűződnek a Mini Nova vagy a Launchkey termékek. És most már saját cége van, a PVM. És ez az első terméke. Bum, bemutatkozom a piacon. Itt a Malevolent. Hihetetlen. Itt most 3 van belőlük, hogy megmutassuk, hogy viselkedik különböző helyzetekben. Az ott mindenféle effekt nélkül megy, ennek pedig egyedi oldalpaneljei vannak. Mivel... levehetők. Kicserélheted másfajta színűre, vagy csinálhatsz egyet akár te magad is. Az egyik, amit igazán szeretek ebben, legalábbis részemről, tudnélik, be kell valljam, hogy egy harcot vívok a moduláris szintézissel, amit konkrétan itt tanulok a Superbooth-on. Az elméletet könnyű megérteni, de sokszor annyira átláthatatlan. Mert úgy látom, hogy a gyártók sokszor a lehető legátláthatatlanabbra tervezik a modulokat. Amit először meg kell fejtened, ami tulajdonképpen még része is a használatuknak. De ebben az esetben minden olyan egyszerűen van kialakítva. Minden kimenet a felső sorban, minden bemenet az alsó sorban van. A bemeneteken ezek a kis nyilak vannak. És az alapértelmezett összeköttetés, ha nincs semmi bedugva, az ide van írva. Itt könnyen rájössz, hogy például hogy kell a szűrőt a keverő kimenetére kötni. Itt van a mixer kimenete, ami egyébként az alapértelmezett, ha nem dugsz be semmilyen kábelt. És ha mondjuk meg akarom változtatni a szűrő típusát, akkor ide kell dugni, és akkor felüláteresztő szűrőd van. Ami elég jól szól. Toljuk fel a túlvezérlést megint. Hallod, elég brutálisan szól. Most mindkét oszcillátor fűrészfog hullámformáit használom, amiket összekombinálok. Amihez hozzáadom a 3 hullámforma kövérmélyeit, de megmarad a fűrészfogak textúrája. Ami aztán elég jól szól. Jelenleg mindkettő mélyeiből kivettünk, mert be van kötve a mélyvágó szűrő, de térjünk vissza a teljes spektrumra. Elég masszív. Ez tényleg döbbenetes, és tudod, nagyon satisfying ezen a hangszeren játszani. Azért megjegyzem, hogy nem kereskedőként vagyok itt, hanem mint zenész, és segítek népszerűsíteni a terméket, mert annyira szeretem. De tudod, hogy ez a termék nem azért jó, mert azt mondom, hanem mert te magad is hallod. Tudni fogod, hogy tetszik, ha tetszik, megvásárolhatod, ha meg nem tetszik, akkor a rossz interjút nézed. Úgy hiszem, az árazása korrekt. Nagyon jó arra, hogyha bele akarsz kóstolni a moduláris szintézisbe, mint hogy ez egy félmoduláris szinti. De ha nem, ez hagyományos módon használva önmagában is egy pokoli szerkezet. Ügyesen teszi a dolgát, és szerintem korrekt az ára. Ha nem tévedek, 579 euró a lista ára, az áfát is beleértve. Amiről tényleg azt gondolom, nagyon vonzó csomag, azért ami. És igen, ez jelenleg a központja a sound designomnak. Legutóbb az új Fear Factory Remix albumon használtam, amire kb. 4 mix került fel, és legalább 2-ben a Malevolent hangjai hallhatók. Kinyerheted belőle a klasszikus retro-szerű hangokat, de tudod, felcsavarod a rezonanciát, aztán a torzítót is, és akkor ilyen brutális lesz. Játszanál még rajta? Persze, miért ne? Egyszerűen nem tudom megszokni. És nem csinálok semmi különöset, és már is.
most megint átkötöm. Egy barátom tegnap azt mondta, a zenével beszélni kell, nem kiabálni. Mert ez eléggé utca, mint a kiabálna, nem? Ez már szinte csalás. Egy másik gyors trükk. Imádom vele azt csinálni, hogy az egyik oszcillátorral modulálom a másikat. A folyamat ugyanaz, nagyon egyszerű megmondani, mi a jelútja. Az alapértelmezés szerint az LFO háromszög kimlete az FM2 tekerőjére van kötve, ami a frekvencia modulációért felel. Érted, mire gondolok? A legtöbb dolog itt nem olyan, hogy oké, most ez itt mit jelent. Sokkal inkább az érdekel, hogy ez hogy szól. Engem csak ennyi érdekel. Azt hiszem, ennyi elég is. Remek, köszönjük! Köszönöm, hogy benéztetek. Részemről a megtiszteltetés. Srácok, remélem tetszett ez a kis improvizáció. Simán, ez őrület. És remélem elviszitek Magyarországra is, az nagyon jó lenne. Mi is reméljük. Szeretnék ezzel megint ellátogatni. Kipróbálhatom a sáváteresztő szűrőt is? Persze, hogyne, figyeld!